Szép jó reggelt mindenkinek, akarom mondani szép jó reggelit mindenkinek. Mi itt vagyunk Ouluba, a szállásunktól most indultunk el. Összepakoltuk, felpakoltuk a motorokat, és tartunk délre. Ide felkírom, ide jobb oldalra, hogy hol tartunk, mert én nem is kínlódok már kiejteni. Ez egy röpke 6 órás út lesz, ami nem biztos, hogy nagyon röpke lesz, de az a lényeg, hogy Helsinkitől 100 kilométerre leszünk, és onnan holnap pedig indulunk komposztálni. Na, ez a mai terv, az úton nagy dolgok nem várhatóak. Tavakkör, hogy mondjam, hát úgy uncsi lesz, na ez van. Van ilyen is, lesz még, így visszafele, így Finnországon nem az izgi az út, de ez ilyen. Ebből is van pár, ezt is kell fogadni, és zöld. Na, mi fullba bekészültünk az esőre, mert hogy úgy néz ki, hogy 11-ig még könnyen előfordulhat, hogy esőt kapunk. Tegnap bőrig áztunk, 3 órán keresztül mentünk az esőben. Szerencsére nagy részt a ruháink megszáradtak, a lényeg az megszáradt, és folytatjuk utunkat hazafele. Van egy ropke 14 fok, esősre áll az idő, és megyünk a 4-es főút autópálya fele, hát valami ilyesmi. Na de, 1 óra 26 perc múlva van egy megállónk, az lesz az első megállónk, ami egy kicsit izgibb, mert hogy itt található meg Finnországban az egyik leghíresebb pékség, ahol minimálisan reggelizünk és megiszunk egy kávét, majd folytatjuk tovább utunkat. A szállás. A szállásunk vagányul nézett ki, nem is volt vele semmi probléma, de hát ez az alvás dolog, ez nagyon nem ment. Nagyon nem aludtam, minden 1 órába felkeltem, úgyhogy nem azt mondom, hogy nagyon ki vagyok pihenve, de volt ez már rosszabb is. Kávé majd segít, aztán alszunk, mikor fogunk aludni. Amúgy sincs még sok hátra. Ja. Ahogy néztük, Tallinntól valami 1600, tehát hogyha átkomposztunk, Tallinntól van valami 1600 km hazáig. Egyenlőre még nem terveztük meg, hogy hol fogunk hazamenni, valahol majd a kompon ezt kitaláljuk. De igen, tegnap este még lefoglaltuk a kompokat. Augusztus 8-án fog menni, a Viking Line-nal megyünk, és ez Helsinkiből megy Tallinnba. Valami 44 euró volt egy személyre, motorostól, mindenestől. Az Open Ferryn keresztül foglaltuk ezt le, és ez valószínűleg szombaton, augusztus 8-án délután 2 környékére ér Tallinnba, Észtországba, és mi még úgy beszéltük meg, hogy onnan még egy 2 órát fogunk motorozni, hogy azért mégis haladjunk egy cseppet, mert ha nem, akkor az egész szombati nap azzal megy, hogy elmegyünk Kompolunk, átmentünk a Kompolhoz, ennyi, mentünk, motoroztunk egy 100 kilométert, és ennyi, az édes kevés, azzal nem haladunk, sose érünk haza. Na de így, ha még megyünk 2-3 órát, így bevállalunk, akkor már egyből barátságosabb a hazaút is. Meglátjuk, hogy mennyi időnk lesz, mert hogyha úgy számoljuk, hogy 2-kor odaérünk, arra még rászámolunk 3 motoros órát a motoron, az 5 óra, de ez a 3 motoros órán legalább meg fogunk állni minimum 2-szer egy fél órára, tehát egy a 6-ra, legrosszabb esetben 7-re érnénk a szállásra. Na már most, ja, ez mind annak a függvénye, hogy mennyire leszünk fáradtak.
de ezt majd a kompon kitaláljuk, és ott foglaljuk le a szállást, úgyhogy egyelőre ezt így terveztük. Napföldnek úgy vége van, itt Oulutól délre, elfogyott, vége, csákesz, nincs több kanyecgulyás. Ezzel egy nagy megkönnyebbülés, mert hogy szépek a rénszarvasok, de rohadt veszélyesek is. Így már nem kell félni a rénszarvasoktól, hogy itt randomra kiugranak, majd ugrik más ki. 16 fok. 16 fok van. Jéj, ez érzik is, hogy nem az a hideg. Érdekesség Finnországról, legalábbis lapföldre ez úgy, itt még lapföldre érvényes, és többször is észrevettük, hogy nem lehet palackozott vizet kapni az üzletben. Egyszerűen nincs. Mindenki csapvízen él, és egész jó a csapvíz. És olyan furcsa volt nem látni bevásárlóközpontokban palackozott vizet. Finnország az 1000 tavak országa, és ahová nézel, kb. Ezen a 4-es úton, hát mindenhol tó lesz majd. Jobbra-balra, csak tavak fognak lenni. Egy kis tapasztalat Finnországban, hogy hogyan a többi skandináv országhoz képest, hát elég nehéz megfogalmazzam, de hát nem egy Svédország meg Norvégia, az biztos, attól még ez is Skandinávia, és mire értem ezeket? Hát például a szállásaink árérték arányából, tehát Skandinávia szinten talán Finnország a legolcsóbb. Egyre több helyen vettük észre a szemetet, ami nagyon furcsa. Tehát konkrétan szemetet találtunk, megálltunk egy parkolóba, szemét. Nézem, hogy az kevés. Tegnap egy bácsi, megálltunk kávézni, volt egy bácsi az autóval, fogta a kicsi papírzsebkendőjét, letörölte a tükrét, hogy ne legyen vizes, most elhajgált a papírt. Ezt néztük, hogy ez úgy nálunk fele a divat, nem itten, de úgy látszik itt is az. Na, de azt nem kell úgy érteni, hogy koszos, mert nem. Csak azért még lehet ilyen helyeket találni. És mint mondtam, Skandináviához képest, mert Közép-Kelet-Európához képest, hát össze nem hasonlíthatónak. Az utak jók, lehet haladni, a vezetési stílus is ezerszer nyugodtabb, mint mi felénk haza. A jávorszarvas itt is hasít, de mi nem látjuk. És abba az esőbe megyünk oda, né? Lehet valami, vagy van, vagy jávorszarvas. Ott van valami kutya. Kutyafáját. A kutyafát, szia, jaj, de szép vagy amúgy. Hát mi történik itt? Mesélj el nekünk itt valaki. Én meg a kamion után, ő nagyobb. Na, már az is megy tovább. Szerintem a kutya lehetett, hogy itt járkált az úton, azt nem tudták ki, vagy én nem tudom. Nézd az erdőt, nem hogy ott a jávorszarvas itt bement, azt mi nem látjuk. Na, hát mi volt ez? Hát, biztos. Final destination moment.
kell, térjünk balra. Cák, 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 carák. Az igen. És itt megyünk jobbra. Így, né? Ez ilyen cukrászda, pékség, itt süteményeket lehet kapni remélhetőleg. És lehet egy nagyon jót kávézni. És itt van már bekészítve nekünk az asztal, meg a izécske. Még a nap is kisütött. És reméljük lehet finom dolgokat kapni. Franciául ezt úgy hívják, le pâtisserie. Na, úgyhogy lássuk mi lesz. Na hát ezt vettük, ez valami vaníliás, valami süti. Ez vaníliás és azt hiszem, hogy málnás, hogy minden igaz. És egy kávé. Na jó van. Hát ameddig mi ettünk, itt lezódult az ég. Úgyhogy szétázott minden. Na lássuk, hogy mi maradt meg. Hát ez vizes lett, de nem vészes. Ez az elektromos kis genya. Erre vagyok kíváncsi. Hát ebben nem ment egy gram víz se. Akkor jó. Na de pont megállt az eső. Érdekes, mert itt már második napja úgy esik az eső, hogy elvisz minket. Otthon meg 400 fokon, ahogy látom. Meg hallom. Hogy 40 fokok, meg kiszárad a Duna, meg barátai. Van egy pár ezer kilométer a két helység között, meg még egy tenger is. Úgyhogy we are ready, mehetünk. Na, itt voltunk ennél a mindenesnél. Érdekes kis hely, étterem, olyan cukrászdának tűnik, de nem az, mert van benne ajándékos üzlet, van benne napi menü. Vagány kis jaguár. Erősen jól néz ki. Na, el kell menni Ivanskilába. Az a harangos, egy csomó öntött harang van itt baloldalt, és meg lehet itt ezeket szépen nézni. Ez itt egy harangöntő város volt valamikor, aztán ez maradt meg belőle. Na, itt Finnországban az a különbség, hogy az összegek másak, amikor ilyen automata benzinkút van. Itt Finnországban van mind a két fajta is, olyan, hogy te tankolsz, és utána bemész fizetni, vagy ilyen automata, ahol senki nincsen, csak tankolsz magadnak, és előtte leveszi a pénzt. De az összegek nem mindegyek, mert hogy itt Finnországban, hogy láttam az összegeket, amit levesz 50 euró, és a különbözőt visszautalja. Míg Norvégiában, meg Svédországban sokkal, de sokkal több is szokott lenni. Na de, elkapott az eső, majd megállt az eső, majd elkapott az eső, majd megint megállt az eső. És most úgy néz ki, hogy most már tényleg vége kell legyen. 3 óra 40 perc még a szállásig. Úgyhogy jó lesz. Ó,
Lituszkáisztán alakunk 2 kilométerre van. Megálltunk itt egy random parkolóba, itt vannak a gépek, és gondoltam, megmutatom nektek, hogy mire értem, hogy Finnország nem annyira tiszta, mint Svédország meg Norvégia. Hát mutatom, itt megálltunk egy parkolóba, aztán szemét hátán, elhanyigálva, minden jobbra-balra. Itt is paharag. Na, Finnország. Norvégiában, meg Svédországban azért ilyet nem látsz, tehát hogy a Finnország egy kicsit balkánabb, mint a többi. Finnország Skandináviának a Balkánja kb. Na, megyünk tovább mindjárt. Az történt, hogy kicseréltük ezeket a kesztyüket. Ez rottyázott a tegnap, nem száradt meg, úgyhogy most megpróbáljuk megszárítani. Na, ezt húzzuk le. Na, azért ezzel a kesztyűvel máshogy abban működnek a dolgok. Megjöttünk a szálláshoz. Kicsit érdekes, mert itt van a fenyvesben. Na, hát a táj az valahogy így néz ki. Itt vagyunk az erdő közepén, és itt van egy tömbház. És valamelyik a miénk. Jól néz ki. Kívülről. Belülről nézett ki képek alapján nagyon rosszul. Na, lássuk, hogy itt mi lesz. Hát a bácsi mostan előkapta a töltőt. Megtölti az autót. Én meg arrébb parkolok, mert észrevettük, hogy ennek a Nestának itt van a parkolója, úgyhogy én ide parkolok. Így. Gyere! Míg beütöm a kódot, addig... Hídes Istenem, mennyi bicikli van itt. 4, 6, 6. 1 hour later. 5A. Hello, thank you. Kinyitottam azért. Te most sivatsz, hogy nincs lift. Itt nincs lift. Istenem, hogy az emberek miért nem tudnak instructionokat írni, össze-vissza írnak. Na, olvassam el még egyszer. Felmenjünk a 6-dikra, ott szerintem csak egy lesz. Azért igazán lehetne egy lift. Van lift. Nice. Very nice. Gyere be, én elvisz a... Az igen, mert még ajtó sincs.
Az kemény hely. Vagányok ezek a finnek. Nagyon very safety. Na. Jó. És akkor ide kell beírni a másik kódot. Verification failed. Please try again. Verification failed. Please try again. The battery is low. Ah, sorry. Wrong apartment then. Verification failed. Please try again. Jól nyomtam meg. Négy. Verification failed. Please try again. One eternity later. Ilyen a lakás. Ezzel nagyon leszenvedtünk. Bejössz, itt vannak kicsi szekrények. Ilyen a fürdő. Valahol villany is van neki. Kis zuhanyzó is van itt. Ott én vagyok, csak ez. Na, ez egy ennyi. És van egy ilyen nappali konyha, meg minden. És ennyi. És hogyha kinézel az ablakon, azt látod, hogy full erdő. De majd még mutatok képet. Ott vannak a motorok. Ott. No, ez lett volna a mai napra. Tartsatok velünk a következő videóban. Hellóztok!